Képzeljünk el egy várost, ahol nem csupán bűnözők születnek, hanem egész bűnözői dinastiák bontakoznak ki. Glasgow, Skócia második legnagyobb települése, egy ilyen hely. Ez az ipari fellegvár, ahol a 20. század közepére a hajógyárak már kihultak, és ezek munkásnegyedei lassan a kronikus társadalmi hanyatlás övezetévé váltak. Ebből a környezetből, Miltonból, Cumbernautból, Fossil Parkból olyan emberek emelkedtek ki, akiknek két út állt előttük, epitomunkása válni vagibunözové. Néhányuknak sikerült mindkettőt kipróbálnia. A Lyons család a második lehetőséget választotta. Ez ami utcai huliganizmussal és kis mennyiségű kábítószer kereskedelemmel kezdődött a helyi szikátorokban, az a 21. század elejére egy olyan transnacionális bűnszervezete fejlődött, amely ellen Spanyolország, Skócia, az Egyesült Arab Emírségek, Törökország, Hollandia és az Amerikai Egyesült Államok titkosszolgálatai is felléptek. Ez nem metafora. Ez az Armorium Fedő nevű művelet jegyzőkönyve, amely a 2026-os év áprilisában 14 letartóztatással ért véget 4 különböző országban, valamint vagyonbefagyasztással több kontinensen. Ahhoz, hogy megértsük, miként vált egy Glasgow legszegényebb negyedéból származó család a modern Európa egyik legveszélyesebb bűnszervezetévé, tisztában kell lennünk azzal, honnan jött a 90-es évekbeli Glasgow. Az ipartalanítás után, amely a 70-es és 80-as években zajlott, a város északi negyedei hosszú távú gazdasági válságba süllyedtek. A munkanélküliség egész területeken elérte a 20 vagy annál is magasabb százalékot. Az önkormányzati lakások évtizedekig maradtak felújítás nélkül, a fiataloknak semmit sem kínáltak, sem elégséges szintű oktatást, sem munkalehetőségeket, sem elérhető társadalmi felemelkedést. A helyi iskolák Skócia egyik legmagasabb lemorszolódási arányát produkálták. A szociális támogatási rendszer annyira túlterhelt volt, hogy csak tűzoltó gyereggel működött. Ebbe az űrbe gyorsan belépett a heroin. A drogkereskedelem Fossil Parkban, ahogy egy veterán Scott rendőrségi nyomozóegyszer egy BBC interjúban fogalmazott, egy vakonfogó helyzethez hasonlított minden második ajtóban drogkereskedő volt. Ez nem abstrakció vagy túlzás volt. Ez egy dokumentált valóság volt, amelyet a rendfenntartó szervek hosszú éveken keresztül rögzítettek operatív anyagaikban. Ennek a kábítószerpiacnak a nagyrésze mögött Daniel neve állt. Jamie Daniel egy korábbi Fossil Parki fémhulladék kereskedő. A 90-es évek közepére multimilliómosá vált, miután saját nagykereskedelmi rendszert épített ki a heroin közvetítők nélküli beszerzésére Pakisztánból. Különböző becslések szerint vagyona karrierje után körülbelül 9 millió fontot tett ki. Számos bűnözői vezetőtől eltérően Daniel nem szerette a hivalkodó luxust, sem drága autókat, sem diszkókat, sem nyilvánosságot. Az üzleti életben azonban könyörtelen volt a verseny társakkal. A nyomozók szerint éppen a Daniel klanhoz köthető volt a parancs Frank Ice Maffia, Észak Glasgow egyik legjelentősebb bűnözői főnökének meggyilkolására. Maffia-t orvlövés lőtte le saját háza küszöbén, a tettest soha nem azonosították. A megbízót pláne nem. Daniel jobban értette a játék szabályait, mint a rendőrség. E hatalmas drogbirodalom mellett észrevétlenül. Fokozatosan és nagy nyilvánosság nélkül valami alapvetően más növekedett. Egy csoport fiatal Milton negyedéból, akik a Churnside ifjúsági központban gyülekeztek, drogokat kezdett árulni olyan területen, amelyet a Daniel klán hagyományosan kizárólag a sajátjának tekintett. Oket Club Boys-nak nevezték,
Vezetőik a Lyons vezeték nevet viselték. Eddie Lyons senior a családfő Cumbernauld-ban élt. Glasgow egyik északkeleti elvárosában nem volt nyilvános semmiség, nem kereste a hírnevet, ez nem tett hangzatos kijelentéseket, de módszeresen épített fel valamit, amit versenytársai kezdetben nem vettek komolyan. Egészerte ágazó kábítószer elosztó hálózatot, amely egészszerre több városi negyedet is lefedett. Amikor a Daniel klán végül komolyan odafigyelt rájuk, már kész volt. A Club Boys ekkorra már rég szervezete nőtte ki magát. A Szervezett családi klánná vált, szigorú szabályokkal, saját, egyértelműen körülhatárolt területekkel ez, mint később kiderült, valóban globális ambíciókkal. Érdemes megjegyezni, már a 2001-es évben Billy McAllister helyi tanácsos nyilvánosan figyelmeztette a hatóságokat a Lyons család bűnözői tevékenységére, ez szoros kapcsolataira a Chirnside ifjúsági központtal. Nyíltan beszélt erről újságokban tisztviselőkkel tartott találkozókon. A hatóságok figyelmen kívül hagyták. Negyed évszázad telt el, mire kénytelenek voltak elismerni. A figyelmeztetéseket túl későn hallották meg, magát a Chirnside központot bezárták. A falai között kezdődött háború, a mai napig tart. A 2001-es évben Miltonban, Glasgow északi negyedében történt egy esemény, amelyet egy nyomozó, aki 18 évvel később vizsgálta a következményeit, valami abszolút példátlan kezdeteként írt le Skócia számára. Egy titkos lakásban, ahol a Daniel klán kokain szállítmányt tartott, valaki elvette azt, ami nem az övé volt. A szállítmány értéke körülbelül 20 000 font volt. A nyomozók szerint a feltételezett elkövetők a Lyons klán fiatal tagjai voltak. Eddie Lyons Jr. és Ross Monaghan. A kokain szállítmányt eladták. A pénz a Lyons családnál marad. Jamie Daniel számára a 20 000 font a 9 millió fontra rúgó vagyonához képest elhanyagolható összeg volt, de ez elvi és reputációs kérdés volt. Ha megengedi, hogy valaki lopjon a raktárából, és nem reagál rá, akkor gyenge. A gyengeség pedig Glasgow bűnözői világában többe került, mint bármely pénzösszeg. Ebben a reputáció, és nem a pénz, volt a forrás ebben a környezetben. És ebben annak elvesztése került a legtöbbe. A Daniel klán vallása azonnal követte. Már a 2001-es év végén megkezdődtek az első támadások, megfélemlítés, fizikai agresszió, fenyegetések. Mindkét fél tapogatózott, próbára tette egymást. Ahogy a veterán nyomozó, aki néhány évvel később interjút adott a Scott televíziónak, fogalmazott. Minden alapvető megfélemlítéssel kezdődött, de nagyon gyorsan bejött a lófegyverek használata. Az, hogy senki sem halt meg, csoda, talán a tapasztalatlanság miatt, talán a golyók nem működtek, de ezek súlyos gyilkossági kísérletek voltak, és ez nagyon gyorsan valóságos bandaháborúvá fajult. A nyomozó pontosította, láttuk, hogy néhány hónap alatt egy kis területi vita olyasvalamivé változott, amit Skócia meg soha nem ismert. A nézeteltérés, amely néhány kilogramm kokain elopásával kezdődött 20 000 font értékben, kevesebb mint 5 év alatt az első életet követelte. Az elsőt, de korán sem az utolsót. A 2006-os év novemberében történt egy esemény, amelynek nem volt közvetlen köze a kábítószer kereskedelemhez, de világosan megmutatta, milyen morális mélységekbe született a háború. A Daniel klánhoz köthető Kevin Gerbil Carroll a rendelkezésre álló információk szerint egy terepjárót és egy vontató kötelet használva lerombolta Gary Lyons szírkövét, Eddie Lyons senior fiát, aki 8 évesen az 1991-es évben leukémiában hunyt el. Egy gyermek szíriának meggyázása.
Ez új mélypontot jelentett a két klán közötti konfliktus történetében. Ebben ez az esemény különböző elemzők és maguk a rendőrök szerint vált pszichológiai kiváltó oka azonnali és kegyetlen válásnak. A Lyons klán számára ez már nem csupán a drogterületekért folytatott háború volt. Személyes ügye vált. A 2006-os év december 6-án a nap második felében a Glasgow-i Lampilvárosrészben a Balmore úton található Eplero Motors autószerviznél egy kék Mazda állt meg. Az autóból két személy stált ki hosszú fekete kabátban és maskban, amelyek idős emberek arkát imitálták. Kezükben töltött pisztolyok voltak. Beléptek a David Lyons, Stephen Nagibátiának tulajdonában lévő muheli területére. A garázsban abban a pillanatban négyen tartózkodtak. Maga David, 21 éves unokaöccse, Michael Lyons, másik unokaöccse, Stephen Lyons és egy családi barát, Robert Pickett. Lövészek dördültek el, a nyomozás szerint összesen 11 lövész. Michael Lyons egy heliszínen életét vesztette. Stephen lábán lófegyverzsebet kapott. Robert Pickett olyan súlyosan megszerült, hogy később elvesztette az egyik veszélyét. Davidnek sikerült fedezékbe vonulnia. A lövészek visszasálltak a Mazdába és elmenekültek. 2 nap múlva az autót elhagyatva találták meg egy közeli útkában. A fegyvereket később fedezték fel egy közeli könyvtár mögött. A műhely néhány méterre volt egy fogyatékkal élő gyermekek iskolájától. A gyilkosok elleni per a 2008-as év májusában olyan ítéleteket hozott, amelyek történelmivé váltak. Raymond Anderson és James MacDonald egyenként 35 év minimális büntetést kapott, ez volt a skót igazságszolgáltatás történetének leghosszabb büntetésében az időben, felülmúlva a Lockerbie merénylet ügyében hozott ítéletet. A 2011-es évben fellebbezés után a büntetéseket 30 évre csökkentettek. A teljes skót rendőrség feladatot kapott a háború megoldására, de a háború már saját életet élte, és semmilyen feladat nem állíthatta meg. Az eskaláció időrendje önmagában is beszédes. 2001 a kokain lopás és az első fenyegetések. 2003 az első lófegyveres lövészek. 2006 Michael Lyons meggyilkolása és a klán kulcsfontosságú tagjainak Spanyolországba menekülése. A háború nem idzott a hamu alatt, minden évben minden elintézetlen ügyel fellangolt. Michael Lyons 2006-os év decemberi halála egészére többször is megváltoztatott. Az első unokatestvére, Stephen Sorsa, aki lófegyveresszerűléssel élte túl a merényletet. Miután kiengedték a kórházból, Stephen Lyons nem maradt Glasgow-ban. Szinte azonnal elhagyta Skóciát és Spanyolországba, a Costa del Sol partjára költözött. Ez a választás elmenni, de nem abba hagyni a tevékenységet, lett az egész jövőbeli szervezet építéseti döntése. Glasgow maradt a hátországi bázis, ez a kulcsfontosságú értékesítési piac. Spanyolország lett az operatív központ, a hídfok az nemzetközi kapcsolatok kiépítéséhez. Minden következő évtized új csomópontokat adott hozzá ehhez, a földrajzi hálózathoz: Dubaj, Törökország, Hollandia, Katar, Bahrain, Marokko. A Szervezett messze túlterjed a regionális rendőrség bármely képességen, sándékosan és módszeresen. Ez alapvetően új jelenség volt a skót Szervezett bűnözés számára, egy poszilparki klán, amelyet Malaga partvidékéről irányítottak. Miközben Stephen berendezkedett a Costa del Solon, a háború Glasgow-ban egyre nagyobb intenzitással folytatódott. A 2010-es év január 12-én 13 óra 25 perckor lövészek dördültek el a Rob Royston-i Asda supermarket parkolójában. Kevin Gerbil Carroll, a Daniel Clan 30 éves fegyveres végrehajtója, egy férfi, akit a bíróság egyszer maniakusnak nevezett,
ez akiről a bűnügyi kronikák úgy írtak, mint aki terrorizálta egész Glasgow-t, egy fekete Audi a harmasban ült. Nem sokkal korábban találkozott a helyi drogdílerrel, Stephen Glennel, aki a Lyons családhoz kötődött. Carol kemeni volt, mostantól nekem dolgozol, aki nem ért egyet, az meg fogja bánni. Amikor Glenn kisált az autóból, egy Volkswagen Golf közelített az Audihoz. Két máshoz sem elisalt ki, tüzet nyitottak. Carol 13 lövegéversebet kapott a fején és a melkasán. Az orvosszakértői adatok szerint a halál azonnal beállt. A gyilkosság pontosan 25 másodpercet vett igénybe, ezt a számot a bíróságon a térfigyelő kamerák időbeliekkel ellátott felvételei bizonyították. Több tucat vásárló vált tanúvá. Az autó eltűnt, majd később kiégve találták meg egy vidéki úton. Ross Monaghan-t a gyilkosság vágyával tartóztatták le a 2010-es év júliusában, azonban a 2012-es évben szűri felmentette. A rendőrségi nyomozás intenzitása azonban egy időre lehűtötte mindkét felet. Az ügyet vezető nyomozó megállapította, viszonylagos nyugalom időszaka kezdődött. De ez a nyugalom illuzórikus volt. A felszín alatt a Lyons klán tovább növekedett. A hálózat a Skócia határain túl is terjeszkedett. Vezetőjük Stephen, aki már több éve Spanyolországban élt, nemzetközi bűnszervezetekkel épített kapcsolatokat. Ugyanebben az időszakban úgy árkok jelentek meg a Costa del Solon Glasgow-ból, olyanok, akik formálisan nyaraltak, de valójában kapcsolatokat építettek azokkal, akik Észak-Afrika és Európa közötti drogkereskedelmet irányították. A 2016-os év április 16-án Jamie Daniel rákban elhunyt, 58 éves volt. Az a férfi, aki évtizedekig poszilt és környékét a kezében tartotta, nem élte meg a konfliktus megoldását, amelyet maga indított el a 2001-es évi lopásra adott reakciójával. Halála után a Daniel klán egy új generáció vezetés alá került. A Lyons család úgy döntött, kihasználja a keletkezett út. Struktúrájuk ekkora összehasonlíthatatlanul komplexebb, nemzetközibbé és a helyi rendőrség számára hozzáférhetetlenné vált. 15 hónap alatt, a 2016-os év júniusától a 2017-es év szeptemberéig 5 gyilkossági kísérletet hajtottak végre. 5 célpont, 5 gondosan megtervezett művelet, magas technológiák alkalmazásával. Senki sem halt meg, pusztán a véletlennek köszönhetően, amelyet Lord Mulholland bíró később nyilvánosan csodának nevezett. A támadások helyszínére érkező rendőrök eleinte azt hitték, az áldozatok meghaltak, a néra súlyosak voltak a sérülések. Mindegyik túlélőtesten viselte a gondosan megtervezett erőszak nyomait. Ez már nem háború volt, ez egy megsemmisítő hadjárat volt. A konfliktus természetének megértéséhez fontos egy részlet, amelyet szogelemző figyelmen kívül hagy. Mindkét klán, a Lyons és a Daniel, történelmileg pontosan ugyanabból, a társadalmi környezetből, pontosan ugyanazokból, a negyedekből, pontosan ugyanazokból, az iskolákból származott. Ez nem egy háború az idegenek, ez a helyiek között. Ez egy háború olyan emberek között, akik szomszédok is lehettek volna, ha szószmaszként döntött volna. Éppen ez tette annyira kibékíthetetlenné, és olyan hosszantartóvá. 5 gyilkossági kísérlet 15 hónap alatt. A nyomozók később összetett összesküvésnek nevezték ezt a kampányit, és nyomozókük volt erre a megfogalmazásra. A bűnözők GPS nyomkövetőket használtak, amelyeket titokban a kijelölt áldozatok autói alá rögzítettek, és lehetővé tették, hogy valós időben kövessék minden útvonalukat. Titkosított mobiltelefonokat használtak a műveletek koordinálására, és az operatív parancsok továbbítására.
Egészére több joghatóságban tevékenykedtek: Glasgow, Essex, Lanarkshire, Renfrewshire, Manchester. Az egyik esetben a végrehajtók kifejezetten Skócián kívülre Manchesterbe utaztak, hogy a rendőrség megszokott figyelmi zónázsán kívül támadják meg a célpontot. Ez nem utcai bunyó volt. Ez egy megtervezett katonai művelet volt hírszerzéssel. Szituációs logisztikával ez világos operatív parancsal. Inkább katonai hírszerzésre, mint utcai bandára jellemző. A 2016-os év december 8-án Robert Daniel autóját szándékosan letasította az útról egy másik jármű Rob-Royston városrészben. Robertnek sikerült kiugrania az autóból és a legközelebbi házig rohanni, de ott utolérték és fejbe vágták azzal, amit maga később egy hentesbárdnak vagy machetének írti le. A 2017-es év januárjában Cranhillben megtámadták Thomas Bilslandet, koponyatörést szenvedett, miközben egészszerűen csak édesanyja háza ajtajához szétállt. A 2017-es év május 18-án Stephen Bonzo Danielt kalappáccsal és hentesbárddal támadták meg egy kifejezetten megszervezett baleset után. A forgalmas M8 az autópálya közelében. Szúlyozák és koponya-szerű leszeket szenvedett. Clydebankben az egykori katonát Ryan Fitzsimmons-t karddal és kalappáccsal támadták meg, ezméletlenül szúlyos fejsérüléssel szállították kórházba. Az orvosok az első percekben nem adtak túlélési esélyt. Kizárólag csodával határos módon élte túl. Minden műveletet előre megterveztek, az áldozatok mozgását GPS nyomkövetőkkel követték, útvonalaikat több napon keresztül tanulmányozták, a támadás időpontját hideg, matematikai pontosággal választották meg. A nyomozás a szükséges anyagokhoz annak köszönhetően jutott hozzá, amit Lord Mulholland bíró később lelkiismeretes, régi vágású nyomozói munkának nevezett. Az engagement fedőnevű rendőrségi művelet hát férfi letartóztatásával zárult. Mindannyian dokumentált kapcsolatban álltak a Lyons családdal. A bírósági eljárás 11 hétig tartott példátlan biztonsági körülmények között a tárgyalóteremben. A biztonság példátlan volt, felfegyverzett rendőrök őrizték a bejáratot, és minden tárgyalást a jelenlévők alapos ellenőrzése előzött meg. A 2019-es év áprilisában a bíróság mint a embert bűnöznek találta gyilkosságra való összeesküvésben. A 2019-es év május 12-én Lord Mulholland felolvasta az ítéletet, a elítélt összebüntetése 104 év börtön volt. A 30 éves Brian Ferguson, a 40 éves Andrew Galasher és a 35 éves John Hardy egyenként 20 évet kapott. Az 53 éves Robert Pickett ugyanaz a Pickett, aki az Lamphilli támadás során vesztette el egyik veszélyét, a 2006-os év decemberében 16 évet kapott. A 45 éves Peter Bain 15 évet, a 32 éves Andrew Sinclair 13 év és 3 hónap. Lord Mulholland olyan szavakat mondott, amelyek bejárták az összes skót kiadványit. Önök megpróbálták Glasgow-t háborús övezetté változtatni az ellenségeskedésük miatt. Ez egy civilizált város, amely a jogállamiság elven alapul. Itt nincs helye az ilyen viselkedésnek, a bosszúnak és a dzsungel törvényének. Jim Bradley felügyelő detektív hozzátette, az általuk szisztematikusan és előre megfontoltan alkalmazott erőszak mértéke egészszerűen remisztő volt. Az ügyész kiemelte, a művelet egy összetett és jól szervezett rendszert tart fel professzionális vezetéssel és katonai típusú fegyelemmel. Ez nem a háború vége volt. Ez egy csata vége volt, de nem a háborúé. Megjegyzendő, hogy az engagement ügyében elítéltek közül senki egyetlen szem nem vállalta az együttműködést a nyomozással.
senki sem nevezte meg a megbízott, senki sem vallott a szervezet ellen. A skót bűnözői közösségben ezt hallgatásnak nevezik. Ebben az esetben a bíróság előtt tanúsított, valóban rendíthetetlen higgadtságban nyilvánult meg. Mulholland bíró ezt revette. Ez csak aláhúzta annak a struktúrának a professzionalizmusát, ez összetartását, amelyet elítélt. Miközben a glasgow-i bíróságon a dzsungel törvényéről szólnak a savak, a Lyons szervezett szülipontja már régen Skócia határain túlra került. Stephen Lyons a 2019-es évre már több mint 10 éve Spanyolországban élt. A Costa del Solon telepedett le Malaga partvidéken, amely a 2000-es évek közepére informális üzleti központtá vált a legkülönfélebb eredetű európai bűnszervezetek számára. Olaszok, írek, hollandok, marokkóiak, oroszok, skótok. A spanyol újságírók pontosan megfogalmazták, mi is történt itt. A Costa del Sol a Szervezett Bűnözés NZV vált. A napozeghajlat, a drága éttermek, a jachtkikötők, a túl sok kérdést nem tevő expatriált közösségek. Mindez ideális operatív bázissá tette Malaga partvidéket. A spanyol rendőrség először hivatalosan a 2006-os évben rögzítette a Lyons klán jelenlétét ezen a partvidéken. Közvetlenül a Lampilli gyilkosság ez a Szervezett több kulcsfigurájának Skóciából való sökésze után, azóta ez a jelenlét évről évre csak erősödött. A Lyons klán nemzetközi terjeszkedésének kulcsfontosságú stratégiai partnere ez fő erőforrása a Kinahan kartel lett. Ez az egyik legbefolyásosabb transnacionális bűnszervezet a világon, amelyet Kriszti Kinahan alapított ez Dubajban székel. Az Europol ez az amerikai szövetségi ügynökségek adatai szerint a Kinahanok globális útvonalakat építettek ki a kokain dél-amerikából Európába történő szállítására, közvetlen kapcsolatokra támaszkodva kolumbiai és mexikói beszállítókkal. Kriszti Kinahanra, fiára, Danielre, ez másik fiára, Christopherre intenzív hajtóvadásatot indítottak az amerikai ez hatóságok. A letartóztatásukhoz vezető információkért járó összes jutalom 4 millió font. A 2000-es évek közepén Stephen Lyons, a nyomozók és oknyomozó újságírók szerint közvetlen semélyes kapcsolatokat épített ki Daniel Kinahannal spanyolországi tartózkodása során. A Kinahan az Maffia, igaz, története című dokumentumfilm producere Stephen Dempster nyilvánosan kijelentette, a 2000-es évek közepén egy Lyons klán jelentősen megnőtt, ez vagyonát lényegesen növelte a kartel nemzetközi infrastruktúrájának felhasználásával. Ez közvetlen hozzáférést jelentett a kokainellátási útvonalakhoz, olyan szállítási kapacitással, amely a regionális bűnszervezetek számára elérhetetlen volt. A Kinahan kartel útvonalai lehetővé tették, hogy több 100 kg, ez egész műveletekben tonnák, kokaint mozgassanak, Európán keresztül egyetlen szállítmányban. Ezzel párhuzamosan egy nem kevésbé fontos kapcsolat is kialakult. A 30. éves Ross Miami, McGill, Edinburgh is születésű, a Rangers futballcsapat Union Bears szurkolói mozgalmának egykori aktív tagja. A 2000-es évek közepére Skócia egyik legaktívabb kokain kereskedőjévé vált. Az o Tamojunto TMJ csoportja soros kapcsolatokat épített ki Ridwan tagi fiával, egy elítélt holland marokkói Drogbáróval, akit az európai nyomozók jól olajhozott gyilkológépként jellemeztek, ez aki az európai kokainforgalom jelentős részét irányította, dél-Spanyolország és Marokkó kikötőin keresztül, McGill Dubajban való közös tartózkodásuk során ismerte, meg tagi fiáit Faisalt ez Adilt. Ezek a kapcsolatok a Lyons klánnak potenciális hozzáférést biztosítottak Nyugat-Európa egyik legerősebb kokainfolyósodjához,
Algeciráson, ez Malagán keresztül Észak-Európába. Nem egi banda, nem egi családi klik. Egi többszintű transnacionális struktúra, amely több egi mástól független belépési ponton keresztül egi gyűlek integrálódott a globális drogpiacba. Ez úgy épült fel, hogy egyetlen lánc megsemmisítése ne pusztítsa el az egész láncot. Ezeknek az üzleti kapcsolatoknak a részletei pontosan hogyan zajlottak a Lyons és a Kinahan klánok közötti tárgyalások az armórium művelet keretében lehallgatott üzeneteknek köszönhetően váltak ismerté. Kiderült, hogy a találkozók semlegesen semleges spanyol területen zajlottak. 100 millió telefonbeszélgetés, 100 millió nyom a levelezésben, egy készfogás, egy megállapodás, egy szállítás. Éppen ez az operatív minimalizmus egy tárgyalási szinten tette a szervezetet ilyen nehéz célponttá a hírszerzés számára. A lánc egy másik fontos lánc Bahrein lett. A nyomozás szerint Manaman keresztül bizonyos pénzügyi tranzakciók zajlottak, amelyek a szervezethez kapcsolódtak. A kis sigetorság a Persa öbölben, amely történelmileg túlzott kérdések nélkül vonzotta a külföldi tokét, lehetővé tette, hogy további pénzügyi átláthatatlansági reteget hozzanak létre a spanyol számlák és az Egyesült Királyságban lévő végző pénzfogadók között. A 2000-es évek közepén Stephen Lyons áthelyezte operatív bázisát Spanyolországból Dubajba. Az Egyesült Arab Emírségek ekkora az európai bűnözői vezetők új kedvenc menedékévé váltak. A Kinahan kartel már régóta kihasználta a lehetőségeit. Kriszti Kinahan, Daniel Kinahan és Christopher Kinahan egy serteágazó globális struktúrát irányítottak éppen innen. Stephen Lyons számára a dubai költözés ugyanazt kínálta, mint másoknak. Magas életszínvonalat, korlátozott pénzügyi átláthatóságot, fizikai hozzáférhetetlenséget, a legtöbb európai elfogadó parancs számára és állandó közelséget a bűnözői világ más kulcsfontosságú szereplőihez. Dubai lehetővé tette, hogy a megfelelő emberekkel találkozon, anélkül, hogy átlépne az európai határokat, és így elkerülése az elfogás kockázatát a Heathrow vagi a barcelonai repülőtéren. Ez nem egészszerű költözés volt, ez egy stratégiai manőver volt. Éppen Dubajban a 2025-ös év tavaszának elején új háború tört ki. Az edinburghi drogdíler Mark Richardson környezetemeres lopást hajtott végre. Ross McGill-tól elvették 1,5 millió font értékű kokain szállítmányit hamis banki jegyekkel fizetve. Az alkalmazott csalási széma standard volt ezen a piacon. Az árut megkapták, a pénz hamis. McGill, aki ekkor sorosan kötődött a Lyons klánhoz közös üzleti érdekekhez Dubaji tartózkodás révén támogatást kért. A Lyons klánhabozás nélkül mellélt. A háború Richardson és emberei ellen, akiknek egy része kapcsolatban állt a Daniel klánnal, azonnal kitört. A 2025-ös év márciusától kezdve Glasgow-ban és Edinburghban támadások hulláma szöpört végig, körülbelül 78 dokumentált gyújtogatás, machetes támadás és lövöldözés. Az áldozatok között nem csak a kijelölt bandatagok, hanem a kíséretük, rokonok, ismerősök is szerepeltek. A skót rendőrség Portalegre fedőnevi műveletet hajtott végre, és tavasra majdnem 60 embert tartóztatott le, 3 fiatal gyújtogató, a 32 éves Kieran Abercrombie, a 18 éves Robert Thompson és a 19 éves Kenzie Gardner. A 2026-os év márciusában összesen 25 év börtönbüntetést kapott. A 2025-ös év május 31-én helyi idő szerint 23 óra körül a spanyol Fuengirolában a Costa del Solon található Monagans bárban befejeződött a bajnokok ligája döntőjének megtekintése.
Egi astalnál ölt, a negivenhat Eves Eddie Lyons Jr., Eddie Lyons Senior fia, Stephen testvére, ez a negivenhárom, Eves Ross Monaghan, akinek maga, a helyiszeg izé tulajdonában volt. Monaghan tartósan, Spanyolországban, elt, tulajdonában volt ez a bár. O volt a klán egyik legismertebb tagja a Costa del Solon. Egi ismeretlen elkövető megközelítette a bejáratot ez tüzet nyitott. Lyons Jr. külszöleg lofegyveres szerülest kapott ez azonnal meghalt. A lövész behatolt a bárba Monaghant követve. Több lövész dördült el, Monaghan meghalt. Mindkét gyilkosságot egyetlen szem elé követte el néhány perc alatt. A bűnöző Egi előre leparkolt autóval menekült el. A spanyol rendőrség a 44 éves, hújtoni, Liverpooli, Michael Riley nevezte meg feltételezett gyilkosként. Pedro Agudonovo, a malagai spanyol rendőrség vezetőjének nyilatkozata szerint Riley a Daniel klán tagja. A 2025-ös év októberében Riley belégézett a Spanyolországba való kiadatházba, ez a brit nemzeti bűnüldözési ügynökség. CA ügynökeinek kíséretében szállították oda. A 2025-ös év július 8-án Glasgow-ban tartották a két meggyilkolt közös temetését. A 67 éves Eddie Lyons senior tesztorok szurú gyűrűjében jött bukszút venni fiától. Hozzá kell tenni, a spanyol Guardia Civilekor legalább 26 olyan személyt tartott számon, akiknek dokumentált kapcsolataik voltak a Lyons klánnal. Ez tartósan vagi ideiglenesen a Costa del Solon éltek. Ez nem egészségolt support Glasgow-ból menekült semélyekból, ez egyiműködő expatriált bűnözői diaspora volt, saját területtel, helyiségekkel, üzleti struktúrákkal és informális viselkedési sabalyokkal. A spanyol nyomozók gyökeres szervezett bűnözői közösségként jellemezték, amelynek több mint 15 éves jelenléte volt a felszigeten. A spanyol hatóságok egy másik szempontra is figyelmet fordítottak. A klán tagjainak egy része, akik a Costa del Solon telepedtek le, teljesen legalizálta életmódját a felszínen. A terméket és bárokat nyitottak, ingatlanügyletekkel foglalkoztak, a tulajdonokat rokonokra írták. Fuengirola, Marbella, Benalmádena, ezen városok mindegyikében a klánnak voltak hivatalos, engedéllyel rendelkező helyiségei, ez teljesen tiszta könyvelése. Amely természetesen teljesen fekete pénzt szolgált. A 2025-ös év szeptember 17-én Dubajban az egészült arab emírségek hatóságainak összehangolt művelete keretében hajnalban 4 embert tartóztattak le luxusingatlanok átkutatása során. Stephen Lyons, a klán feje, 41 éves. Ross Miami McGill, 31 éves, a Tamojunto support vezetője. Stephen Jimmy Jameson, 42 éves. Az elítélt Scott drogdealer, Jamie Ice Stevenson egykori közeli munkatársa. Stephen Larry Larwood, 42 éves, a klán ismert munkatársa, korábban Spanyolországban élt. A Scott rendőrség megerősítette, mind a negjüket illegális drogkereskedelemben és erőszakos cselekmények szervezésében való részvétel gyanújával tartják fogva a folyamatos klánok közötti háború keretében. Az operáció menetét ismerő források az szervezett bűnözés legfelzőbb szintjén, mind az egészült Királyságban, mind nemzetközi szinten tevékenykedő személyekként írták le őket. Az egész tájékozott forrás szerint ez a szémák megszakítása volt. Ennyi embert ilyen szinten helyen, dubaji luxuslakásokban egészszerre letartóztatni példátlan volt a Scott bűnügyi struktúrák elleni küzdelemben. A letartóztatás ideiglenesnek bizonyult. McGill 12 napos előzetes letartóztatás után szabadlábra került. Ez az egészült arab emírségekból kitolonkolták beutazási tilalommal.
Stephen Lyons több hetet töltött Orizetben. Ez ott is szabadon engedték. Hivatalos vádat abban az időben az Egyesült Arab Emírségekben nem emeltek. A szabad lábra helyezése után a Daily Record adatai szerint Lyons megszegte a fegyverszünetet. Ez parancsot adott a Daniel klán kulcsfiguráinak, köztük Stephen Bonzo Danielnek a megtámadására. Az erőszakhullám Skóciában nem csillapodott. McGill, akit kitolonkoltak az Egyesült Arab Emírségekból, és elszigeteltségbe került, a déltagi, az elítélt holland-marokkói Drogbáró Ridwan Taghi fiának ajánlatát fontolgatta. Jogi menedékjogot biztosít Marokkóban, és operatív támogatást nyújt a Maffia révén. Ez összehasonlíthatatlanul nagyobb lehetőségeket nyitott, mint korábban, hogy hozzáférést a kokain útvonalaikhoz Algecirason keresztül Észak-Európába, Belgiumon keresztül Brüsszelbe. A belga rendőrség anyagaiban közvetlenül McGillt jelölte meg, mint olyan személyt, aki gyanúsíthatóan egy bűnszervezethez tartozik, amely nagy mennyiségű kokaint szempes Belgiumba. Eközben a nyomozás, amely mindent megváltoztatott volna, már harmadik éve folyik, módszeresen a legnagyobb titoktartás mellett. A spanyol Guardia Civil a skót rendőrséggel együttműködve a 2023-as évtől kezdve vezette az Armorium műveletet. A nyomozásba bekapcsolódott az Europol, a brit nemzeti bűnüldözési ügynökség NCA, az Egyesült Államok Kábítószer végrehajtási hivatala DEA, a török kábítószer rendőrség és a dubai rendőrség. A világ legnagyobb rendőrségi struktúrája dolgozott egyetlen ügyön. A nemzetközi koalíció mérete önmagáért beszélt, nem egy glasgow-i bandáról, hanem egy transnacionális struktúráról volt szó, amelynek vagyona és műveletei Spanyolországban, az Egyesült Arab Emírségekben, Katarban, Bahreinben, Törökországban, Hollandiában és Skóciában egészre zajlottak. 3 év rejtett bizonyítékgyűjtés, 3 év párhuzamos adatgyűjtés különböző joghatóságokban, egyetlen nyilvános nyilatkozat nélkül. A 2026-os év márciusára a nyomozóknak elegendő adat állt rendelkezésükre. Elérkezett a végszabász ideje. Az Armorium művelettel párhuzamosan a skót hatóságok riasztó jeleket kaptak más forrásokból is. A 2025-ös év novemberében a börtönőrök több kiadvány adatai szerint figyelmeztettek, hogy a Dubajban letartóztatottak rokonait fenyegetések, és megfélemlítések Erik Glasgow után. A háború megakulcsfigurák letartóztatása után sem állt le. Szót éppen a 2025-ös év szeptemberi dubai letartóztatások utáni időszakban regisztráltak újabb gyűjtogatási hullámot, mintha a vezetők letartóztatása ürügyét szolgáltatott volna a periférikus résztvevőknek mindkét oldalon a spontán erőszakra. A rendőrségi források megállapították, a struktúra annyira decentralizált, hogy a cuccvezetők letartóztatását csak ideiglenesen lassítja, de nem állítja le az operatív tevékenységet az alsóbb szinteken. A szervezet teljes elfolytásához nem elegendő a vezetőség semlegesítése. Meg kell személyisíteni magukat a szociális hálózatokat. Ez olyan feladat, amelyet egyetlen rendőrségi művelet sem képes megoldani. Éppen a dubaji börtönból való szabadulása utáni időszakban a nyomozás szerint Stephen Lyons megpróbált ideiglenes fegyverszünetet tárgyalni a Daniel klánnal közvetítőkön keresztül. A tárgyalások zsákutcába jutottak. Egyik fél sem állt készen a másik által javasolt feltételekre. Ennek közvetlen következményei voltak. A skóciai erőszakhullám a 2025-ös év végén a kudarcba fulladt tárgyalások közvetlen eredménye volt. A megőszült fegyverszünet több kiégett autót, törött végtagot és legalább 2 új büntetőeljárást eredményezett.
A 2026 év március 27-ének hajnalán rendőrségi helikopterek jelentek meg a Costa del Sol felett. Ezzel egyidejűleg Glasgowban és elővárosaiban, Barcelonában, valamint Málaga tartományban, Michas és Calahonda villáiban és lakásaiban összehangolt házkutatások kezdődtek. 18 célpont több országban. A rendőrség sötétben, gyorsan, minden szoportott időben szinkronizálva járt el, kizárva bármilyen lehetőséget a bűntársak figyelmeztetésére. Skóciában a skót rendőrség párhuzamos házkutatásokat végzett Glasgow számos címen. 8 férfit tartóztattak le Skóciában, 5-öt Spanyolországban. A házkutatások során lefoglaltak elektronikus eszközöket, nagy mennyiségű készpénzt, kiterjedt üzleti dokumentációt, luxusórákat és kriptovaluta pénztárcákat. A Spanyolországban letartóztatottak között volt Ian Hollis, Calahonda ismert lakója, a Costa del Sol egyik tapasztalt figurája, ahogy az újságírók leírták. Törökországban a hatóságok a Guardia Civillal összehangolva jelentősértékű, a Lyons klán hálózatához köthető vagyonelemeket fagyasztottak be. A művelet fő célpontja azonban abban a pillanatban a világ másik oldalán tartózkodott. Stephen Lyons Szingapúrból Indonéziába repült a 2026 év március 28-án. A járata landolt a Bali Ngurah Rai nemzetközi repülőtéren. Az indonéz bevándorlási szolgálat ügynökei a útlevél ellenőrzőpultnál várták, a Spanyolországban végzett házkutatások során szerzett hírszerzési adatok lehetővé tették az útvonal előzetes nyomon követését. Lyont azonnal letartóztatták. Untung vidiat moko, az indonéz. Interpol vezetője személyesen megerősítette a letartóztatást. Lyons ellen vörös körözés volt érvényben az Interpoltól, a legmagasabb szintű nemzetközi körözés. Az indonéz tisztviselők Maffia főnökként és egy transnacionális hálózat feltételezett vezetőjeként jellemezték az elfogottat, amely kábítószer kereskedelemmel és pénzmosással foglalkozik, és Spanyolországot, Skóciát, az Egyesült Arab Emírségeket, Katart, Bahreint és Törökországot öleli fel. Ugyanezen a napon Dubajban letartóztatták feleségét, Amanda Lyont. A 2026 év április 8-án a Guardia Civil hivatalos sajtótájékoztatót tartott. Az Armorium művelet eredményei 14 letartóztatás 4 országban, Spanyolországban, Skóciában, Indonéziában és az Egyesült Arab Emírségekben. További 20 semeli ellen folyik nyomozás. A nyomozók 30 millió euró felett híre becsülték a tisztára moszott pénz mennyiségét. A szervezet a spanyol felkövetkeztetése szerint egy komplex pénzmosási hálózatot hozott létre, fantomcégeken és nemzetközi pénzügyi tranzakciókon alapulva, több millió eurót kezelve, amelyet drogkereskedelemből szereztek. A 2026 év április 9-én a Glasgow-i Szerifbíróságon megjelent a 15. vádlott, egy 34 éves férfi, akit a skót rendőrség tartóztatott le. 7 már skót bíróságon megjelent személyt drogokkal kapcsolatos bűncselekményekkel vádolnak, egyet összeesküvés és testi szertes bűncselekményekkel. A spanyol ügyészség különösen kiemelték, a szervezet azon képesség, hogy egyidejűleg több országban működjön, és szövetségeket építsen ki más nagy bűnözői hálózatokkal. Megerősítette a Lyons klán a modern szervezett bűnözés egyik legjelentősebb szereplőjeként való státuszát. Lyont Indonéziából Hollandiába deportálták, és várják kiadatását Spanyolországba. Külön figyelmet érdemelnek a nyomozók által a szervezet leleplezésére alkalmazott technológiák. Kulcsszerepet játszottak a titkosított telefonhálózatok, különösen a SKICC platform feltöréséből származó adatok,
amelyet a bűnszervezetek egész Európában használtak. Ennek a hálózatnak a 2021. év márciusában történt feltörése az európai rendfenntartó szervek számára több millió üzenethez nyitott hozzáférést több száz bűnözői csoporttól. Az armórium ügyben szereplő kommunikáció egészét a nyomozás adatai szerint pontosan ebből a forrásból szerezték be. Ebben a lehallgatott üzenetek tették lehetővé nem csak egy Lyons szervezet belső struktúrájának, hanem a Kínahan megkél és taghi hálózatokkal való kapcsolatainak nyomon követését is. A technológiai komponens nélkül a klán elleni nemzetközi művelet további több évig is elhúzódhatott volna. Külön figyelmet érdemel a művelet fináléjának logisztikája. Valójában Stephen Lyons bali letartóztatása csak annak köszönhetően volt lehetséges, hogy a spanyol nyomozók lehallgatott kommunikációk révén előre meghatározták feltételezett útvonalát. Lyons nem tudta, hogy már megfigyelés alatt állt, amikor felszállt a szingapúri járatra. Azt hitte, Indonézia biztonságos zóna, egy ország, amely nem köteles kiadni az EU-nak. Ez volt az utolsó stratégiai hibája. Ahol, hogy megértsük, hogyan kereszte a pénzt a Lyons klán, meg kell értenünk, hogyan rejtették el. A drogkereskedelem jövedelem termelő eszköz volt. A pénzmosás egy szisztematikus üzlet volt, amely nélkül minden bevétel halott, cash pénzmaradványként befektetésre, felhalmozásra és a legális környezetben való felhasználásra alkalmatlanul maradt volna. A spanyol nyomozók adatai szerint a szervezett fantomcégek serteágazó hálózatát építette ki, különböző joghatóságokban bejegyezve. Ezek a cégek pénzügyi tranzakciókat hajtottak végre. A kokain eladásából származó pénzeszközöket kezelve, a SEMA Spanyolországot, az Egyesült Királyságot, az Egyesült Arab Emírségeket, Katart, Bahrányt és Törökországot is átfogta. Minden joghatóság saját szerepet játszott a több rétegű pénzügyi architektúrában. A hálózat révén tisztára mozott pénzeszközök becsült összege a nyomozás adatai szerint meghaladta a 30 millió eurót. Az értéktárolás eszközei luxusórák és kriptovaluta pénztárcák voltak, olyan eszközök, amelyek nem igényelnek bankszámlákat, és rendkívül nehezen nyomon követhetők a pénzügyi hírszerzés standard módszereivel. A spanyol nyomozók kiemelik a felfedezett dokumentáció, a pénzügyi ismeretek rendkívül magas szintjéről, és professzionális jogi tanácsadók igénybevételéről tanúskodik a SEMák strukturálásához. Ez nem barkács munka, ez jól fizetett szakemberekkel való együttműködés. A drogüzlet több szinten épült fel, a legfelső szinten nagykereskedelmi beszerzések egy Kínahan kartel hálózatán keresztül. A 2025-ös év szeptemberében vált ismerte egy Dubajban élő skót, Stephen Boyd esete részt vett egy kokain személyzetben, amelyet a Kínahan kartel szervezett összesen 135 millió font értékben. Árakománit egy teherhajón szállították, amelyet a kartel körülbelül 10 millió fontért vásárolt. A nyomozók lehallgatták az üzeneteket, amelyekből kiderült, hogy a legénységnek adott utasítások Dubajban érkeztek, ahonnan a Lyons klánhoz köthető kulcsfigurák is működtek. Ez nem metafora volt a Kínahanokkal való kapcsolatokról. Ezek dokumentált tranzakciók voltak ugyanazon bűnügyi infrastruktúrán belül. A következő szint, a tranzit. A kokain európai kikötőkön keresztül jutott át, megbízható logisztikai ügynökök, titkosított üzenetküldés a koordinációhoz. Ez teljesen legális, dokumentációval rendelkező fantom importáló cégek segítségével. Ezután a forgalmazás diaspora hálózatokon és bűnözői szövetségeken
keresztül egész Nagy-Britanniában és Európában. A belga rendőrség adatai szerint McGill gyanúsítható azzal, hogy rendszeres kokain szállítmányokat Szervezett Belgiumba, túlnyomorást Brüsszelbe. A spanyol hírszerzés rögzítette. McGill támogyunto való kapcsolatai révén a Lyons klán hozzáférést kapott a kokain folyosókhoz Dél-Spanyolországban. Olyan struktúrák révén, amelyek örökölték tagi hálózatát. A végső szinten a legalizálás a fő eszközök a fantomcégek voltak, gyakori nevváltoztatásokkal és tevékenységi profilokkal, spanyol ingatlanokba, világba és kereskedelmi ingatlanokba történő befektetésekkel. Az operatív készpénzt informális értékátutalási rendszereken keresztül a havala rendszerhez hasonlóan mozgatták, egyetlen banki felcsigizés nélkül. Az egész mechanizmust a kokain megvásárlásától kezdve a Glasgow-i utcákon való megjelenéséig és a bevételek spanyol cégeken keresztül történő tistára muszászáig Stephen Lyons irányította közvetlenül. Először a Costa del Solról, majd Dubajból, nem Glasgowból, nem Fossil Parkból, egy olyan országból, amelynek nem volt érvényeskedési szerződése, egészen az utolsó pillanatig. A Lyons klán tevékenységének teljes gazdasági mértékét valószínűleg soha nem fogják pontosan megállapítani. 30 millió euró, ez az összeg, amelyet a nyomozás dokumentumokkal alátámasztani tudott. A valós forgalom a független elemzők beszélései szerint, akik az európai drogpiacot tanulmányozták, többszörösen ismertetja ezt az összeget. Csak a skóciai kokainpiacot évente több 100 millió fontra becsülik. Ez a Lyons klán ennek jelentős részlet több mint 2 évtizeden át ellenőrizte. A piac akár mérsékelt részesedésének 25 év alatt keletkező összegei összehasonlíthatatlanok azokkal a számokkal, amelyeket az armórium során sikerült befagyasztani. Ez azt jelenti, hogy az alapok olyan gyakorhatóságokba kerültek, amelyek a nyomozók számára hozzáférhetetlenek, vagy olyan csatornákon keresztül legalizálták őket, amelyeket meg tisztázni kell, hangsúlyozni kell. Éppen ezért ragaszkodnak az armórium ügyön dolgozó nyomozók, és ügyesek ahhoz, hogy a nyomozás meg messze nem ért véget. A pénzügyi rész, a 30 millió euró, ez azon felüli teljes útvonalának nyomon követése meg több évnyi munkát igényel. A vagyon részét valószínűleg soha nem fogják felfedezni. A letartóztatások előtt anonim pénztárcákba utalt kriptovaluta gyakorlatilag elérhetetlen. Ez mindennagi pénzmosási ügyi krónikus problémája abban a pillanatban, amikor a nyomozás nyíltan tud cselekedni. A nyomok jelentős része már eltűnt. A spanyol Guardia Civil egy Lyons klánt az elmúlt évtizedek legkegyetlenebb skót bűnszervezeteként jellemezte. E szavak mögött konkrét számok és konkrét sorsok rejlenek. Több mint 25 évnyi szüntelen háború, több megerősített gyilkosság, több 100 dokumentált támadás. A klán tagjainak összeszített büntetése, amely több 100 év börtönbüntetésben mérhető. Körülbelül 78 gyújtogatás, machetés támadás és lövöldözés csak a 2024 és 2025 közötti erőszak hullám során. Majdnem 60 letartóztatás Skóciában a Portalegre művelet keretében. 14 letartóztatás 4 országban az armórium művelet keretében. További 20 semeli nyomozás alatt. A tistára moszott pénz becsült összege több mint 30 millió euró. Egyetlen kokain szempeszési művelet értéke, amelyben a Kinahan kartelhez tartozó klántársak is részt vettek. 135 millió font. Ezek nem heli skót bandasamai. Ezek illegális piac multinacionális cégének mutatói, szerteágazó kapcsolatokkal 3 kontinensen. Amit az armórium művelet a 2026-os év áprilisában ténylegesen megsemmisített.
az a struktúra látható szutca. Stephen Lyons Hollandiában orizetben várja ki a datását Spanyolországba, ahol legalább 30 millió euró tistára moszásával vádolják. Feleségét Amanda Lyont Dubajban tartóztatták le. A kulcsfontosságú szövetségesek kifogva tartva kiszökészben. Eddie Lyons Jr.-t és Ross Monaghant a 2025-ös év májusában lelőtték Egyiptomban a Costa del Solon. A törökországi vagyonelemeket befagyasztották, bankszámlákat, kriptovaluta pénztárcákat, üzleti dokumentumokat, luxusórákat, mindent lefoglaltak. Ez egy nyomozás birtokában van. És spanyol ügyészek egy 3 éves nyomozás anyagaival dolgoznak. Arra a kérdésre, hogy pontosan hogyan működött az egész láng, ez ki al minden egész láng szem mögött a bíróságon kell választ kapni. De a Lyons klán története egyben arról is szól, hogy az ilyen típusú szervezetek nem tudnak el formális vezetőikkel együtt. Glasgow-ban még mindig él a 77 éves Eddie Lyons Sr. a keresztapa, aki tesztorok Győrgyeben jött fia temetésére. A Daniel klán sem tűnt el a szemébe, új generációjuk folytatja a háborút. Egy 2026-os év januárjában Lyons senior gyűjtogatással fenyegető levelet kapott az A csapattól. Új jelentkezők már is elfoglalják a felszabaduló bűnözői teret. A 2026-os év áprilisában, szó szerint néhány nappal, az Armorium letartóztatása után a Lamb Hill Motors garázsát a Balmore úton, ugyanazt, ahol a 2006-os évben Michael Lyont meggyilkolták, ismét gyűjtogatók támadták meg. 2 autó és egy furgon eget leteljesen. Egy Scott kiadvány forrása lakonikusan kommentálta az esetet. A garázs nagyon jelentős ebben az ellenségeskedés történetében. A háború nem ért véget. Helyiként ez résztvevőket szerelt. A Guardia Civil bejelentette, hogy felszámolta a szervezetet. Lord Mulholland ugyanezt mondta a 2019-es évben. A detektívek ugyanezt mondták Carol 2010-es évi meggyilkolása után. Minden alkalommal a szervezet alkalmazkodott, átszerveződött, és újra munkába állt. Ez nem egy banda. Ez egy intézményi, amely Glasgow északi részének társadalmi sövetébe, és egyidejűleg több európai állam pénzügyi infrastruktúrájába gyökerezett. Az intézményeket nem lehet egyetlen letartóztatással elpusztítani, még ha az a legfelkapottabb is. A Lyons klán története szisztematikus kudarcok hátterében zajlott, nem rosszindulatú szándékok, hanem éppen szisztematikus kudarcok miatt. Glasgow hatóságai figyelmen kívül hagyták a 2001-es évi figyelmeztetéseket. A spanyol hatóságok hosszú éveken át nem akadályozták meg a Costa del Sol a szervezett bűnözés NCV válaszát. A dubai struktúrák évtizedekig menedéket nyújtottak az európai bűnüldöző szervek által körözött személyeknek. Ez nem jelenti azt, hogy az egész rendőrök nem dolgoztak lelkiismeretesen, sokan pontosan így tettek, de a rendszer egésze le volt maradva, utólag reagált. Sikerült letartóztatni a végrehajtókat, de nem a szervezőket. Elpusztította a struktúra egy generációját, és azt tapasztalta, hogy a következő már felnőtt a helyére. Éppen ebben a szakadékban létezett a Lyons klán, a bűnszervezetek alkalmazkodási sebessége és a rendőrségi rendszerek reakciósebessége között 25 éven át. A végrehajtók és a vezetők több generációján keresztül.